Cigányságot új magyarnak nevezték. Jelentés 1960, Tímár Sándor, Állami Népi Együttes egykori vezetője, szolnoki születés. Nagyon érdekes, hogy a cigánytáncokat láttam Kis Pál, Bakó Pál, Varga Sándor, Balogh Erzsébet és Farkas Borbának előadásában. Ezeket a táncokat feltétlenül érdemes filmre venni, láttam egy próbát az Ifjúsági Házban cigányokkal, akik saját gyűjtésük alapján és önálló dramatizálások útján cigánynak odalmat adtak elő. Véleményem szerint ezt a gyűjtőutat még ebben az évben meg kell ismételni, és a táncokat le kell filmezni. Yeah.
felelősséget részt vett. Előkelő összejövetelen vagyok. Ott a város egész intelligenciája. A tánc kezdetkor egy színevesztett hangulat nélküli nemzeti tánc. Ezután pedig teljes magaodaadással, valósággal átszellemülten elkezd az előkelő hölgyes serege foxtrottolni reggelig. Kedvetlenül keresem az indokot. Azt mondják, a nők nem kívánják a nemzeti táncot. Nem kell, kiment a divatból, elavult. Divat lett vakon követni, rohanni minden után, ami idegen. Divat lett az idegen majmolása. Ami a miénk, az közönséges, eldobni való, pedig nemzetfenntartó. Ami idegen, azt tudjuk, hogy rombol. Tudják-e a magyar nők, hogy ennek az álma nemzetnek nincs egyebe, mint a múlt megtépett tradíciója, melynek eddig a nő volt az őrzője. Megbocsátó jóságos úr, ámen. Atyánk, ki a mennyekbe vagy, tied az erő, tied a nép. Valósuljon meg a te országod, mind a földön, mind az égben. Különösen jó kegyelünket ajándékoz nekünk máma. Bocsáss meg védkeinket, miként mi is megbocsátjuk a csatába keresztül. Szabadíts az ellenségtől. De vagy aki szeretik úrról, gonosz család bennünket. Megbocsátó jóságos úr, ámen. Vírem belő, íken, idő, elcsemeszi, torvi, teszi, besebesi, általát a sétre, sétre, szegre, szerre, tortok, tortok, konyi, hasi, csupat, lapsi, serem, nagy, serem, kicsi, tegyen ki! Harangoznak vére, olyan kutya bíre, Kondorosi kisbírónak nincsen felesége, akit szeretője, megöleli, megcsúfolja, csak annyit kér tőle. Szegény polkát én nem járom, mert még inkább nincsen váró, szegény polka, hossz, elfogyott a hossz. Szegény polkát én nem járom, mert még inkább nincsen váró, szegény polka, hossz, elfogyott a hossz. Akik esztendőn át könnéltek a gondjaikról bizott jószággal, a rétségekben és rákokon. Szilajpásztornak senki nem született. A szilajpásztor magától lett. Talán mondanom sem kell, hogy sohasem hősültek meg. Ezért hívták őket vidéklegényeknek. Családot sem alapítottak. Az oldalatlan vágyó menyecskék és leányok a veszedelmes lábjútakon is